Sziasztok! Ebben a videóban 5 olyan londoni helyről mesélek, amit muszáj meglátogatnod. Az első a Big Ben. Ha valaki megemlíti Londont, az emberek nagy részének ez az ikonikus óratorony jut eszébe. A Big Ben, ami valójában a Westminster palota része, 1859 óta mutatja az időt a londoniaknak és az ide látogatóknak. Gondolj csak bele, milyen régen építették, és még mindig áll, ráadásul teljes pompájában. A második a Tower Bridge. A Temze fölé emelkedő gyönyörű híd 1886 és 1894 között épült. A Tower Bridge 290 méter hosszú és 65 méteres hídtoronyból áll. A hidat Edward walesi herceg és Alexandra walesi hercegnő nyitotta meg 1894. június 30-án. Ha szerencséd van, elcsípheted azt a pillanatot, amikor a híd felemelkedik, hogy a nagyobb hajók áthaladtassanak alatta. A harmadik a London Eye. A hatalmas óriáskerék 135 méter magas, és a Temze déli partján helyezkedik el. A London Eye lélegzetelállító panorámát nyújt a városra. A magasból megcsodálhatod a Temzét, a Westminster palotát és más londoni nevezetességeket. A negyedik a Buckingham palota, a brit királyi család hivatalos rezidenciája és az egyik legnépszerűbb londoni látványosság. Naponta rengeteg turista érkezik, hogy megcsodálja az épület impozáns külsejét és az őrségváltás ceremóniáját, amely egy igazi brit hagyomány. Az ötödik a Harry Potter stúdió. Ez a hely felnőtteknek és gyerekeknek egyaránt felejthetetlen élményt nyújt. Az ikonikus díszletek, a mágikus lények és az éttermi részlegben kapható, a varázsvilágból ismert ételek garantáltan visszarepítenek a Harry Potter univerzumba. Ha a könyvek vagy a filmek rajongója vagy, ezt a helyet nem hagyhatod ki. Remélem tetszett a videó. Ha igen, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra további tartalmakért. Köszönöm, hogy velem tartottál, és remélem hamarosan találkozunk.